56 üzenete az a szuverenitásért folytatott, magyar szuverenitásért folytatott küzdelem. De pont ezt teszik az ukránok. Orbán Balázs munkatársai napok óta szédítenek bennünket azzal, hogy válaszolnak a kérdéseinkre. Pont 56-ból kiindulva mi valószínűleg nem csináltuk volna azt, amit Zelenszky elnök csinált. A politikai igazgatót az 56-tal és az orosz-ukrán háborúval kapcsolatos kijelentései miatt kerestük. De mivel ezekre a kérdéseinkre eddig nem kaptunk választ, ezért most hétfő reggel eljöttünk a politikai igazgató házához, hogy személyesen neki tegyük fel őket. Jó reggelt, igazgatóra, Telextől vagyunk. Megkérdezhetjük, hogy mire gondolt akkor, amikor azt mondta, hogy 56-ból kiindulva nem tennénk azt, amit Zelenszky elnök csinált 2,5 évvel ezelőtt. Hát én ketté választanám a dolgot, hogyha megengedi. Az egyik az, hogy 1956 hősei magyar nemzeti hősök, és minden tiszteletet megérdemelnek. Ők mindent pontosan úgy és akkor csináltak, amit kellett nekik csinálni. A másik, szerintem abban semmi meglepetés nincsen. Magyarország kormánya kb. 2,5 éve az orosz-ukrán háborúval kapcsolatban változatlan állásponton van, hogy ennek a konfliktusnak nincsen a csatamezőn megoldása. Béketárgyalásoknak kellene következnie, és minél előbb béketárgyalások lettek volna, akár az invázió előtt, akár az isztambuli béketárgyalások alatt sikerült volna a feleknek megegyezni, annál jobb lenne mindenki számára. De akkor mire gondolt, amikor azt mondta, hogy mi nem csinálnánk azt, amit Zelenszky elnök csinált, akkor mit csinált Zelenszky elnök, amit mi nem csinálnánk? Hát valószínűleg ez volt a mondani valómnak a félreérthető része, ami pontatlanul fogalmaztam, és nyilván, ha bárkit ez ügyben megbántottam, akkor ezért szeretnék elnézést kérni. Ugye minden miniszterelnök úr békemissziója is erről szólt, minden a háborúban résztvevő félnek, tehát mind Ukrajnának, mind Oroszországnak azt javasoljuk, hogy ezt a konfliktust a béketárgyalásokkal kellene rendezni. Ők másképp gondolkodnak, mindkét fél másképp látja, ők mind katonai úton szeretnék elérni a céljainkat. Szerintem ez nem jó a világnak, és nem jó Magyarországnak. De akkor mégis mi az, amire gondolt? Mi az, amit mi nem tennénk, és Zelenszky elnök meg mégis megtette 2,5 évvel ezelőtt? Hát szerintünk érdemes ebben a helyzetben tárgyalni az orosz-ukrán háborúban. Én arra gondoltam. Igen, és volt is egy megállapodás, nagyon érdekes egyébként a Die Weltnek, meg az ezzel kapcsolatos nyugati tényfeltáró újságíróknak a cikkeit megnézni, hogy végül hogy akadt el az a tárgyalás. Szerintem az egész világ rosszul járt. Oroszország megtámadta Ukrajnát. De nem arról beszélek, hanem a februári támadások után. Áprilisról beszélünk, 2022 áprilisában, hogy hogyan akadtak el ezek a tárgyalások. Szerintem az egy nagyon szomorú története és egy nagyon szomorú kudarca a diplomáciának, és hogyha akkor sikerült volna a feleknek megegyezni, mi mondom még egyszer, a nyugat-európai riportok szerint nagyon-nagyon közel volt, akkor sokkal több életet sikerült volna megmenteni, és nem tartanánk ott, mint ahol most tartunk. De hát Oroszország lényegében az ukrán szuverenitást akarja bedarálni, és a támadás is erről szólt. Oroszország soha nem adott ultimátumot, még Ukrajnának sem, csak az EU-nak és a NATO-nak. Tehát, hogy nem is lett volna lehetőség semmilyen ultimátum elfogadására, vagy hát ha igen, az azt jelentette volna, hogy gyakorlatilag az ukrán hadsereg megszűnik a területvédelemre képes alakulatnak lenni. Hát nézze, igazából én azt gondolom, hogy ebben az ügyben inkább mondjuk Donald Trump volt elnöknek van igaza, aki azt mondja, hogy ha más politikai vezetés lett volna nyugaton, például az Amerikai Egyesült Államokban, akkor ez a háború ki sem tört volna. Tehát én nem gondolom, hogy ez a háború elkerülhetetlen lett volna. Az nyilvánvaló, hogy Oroszország volt a támadófél, az nyilvánvaló, hogy ez sérti Ukrajna szuverenitását, de reálpolitikai alapon az a kérdés, hogy hogyan zárjuk le ezt a konfliktust. És a konfliktust mi úgy látjuk, hogy diplomáciai úton lehet lezárni, hogyha minket kérdeznek a harcoló felek, vagy akár bármelyik közvetíteni akaró fél, hogy mi lenne a legjobb megoldás, akkor Magyarország ezt javasolja. Köszönöm szépen. De szerint ez 56 üzenet, hogy diplomáciai úton kell lezárni ezeket a konfliktusokat? Vagy ez az 56-ból mi ezt tanult? Nem. De akkor miért mondta ez ezt, hogy 56 üzenete az a szuverenitásért folytatott, magyar szuverenitásért folytatott küzdelem. De pont ezt teszik az ukránok. Igen, és ez az ő döntésük, és ez az ő háborút. Mi mondtuk, hogy ez természetesen... nem csinálnak. Nem, természetesen Ukrajnában nem csinálnánk. Magyarországon csinálnánk. Köszönöm szépen. De akkor az ukránoknak, ők Ukrajnában csinálnak, jó munkát önnek is, de az ukránok Ukrajnában csinálják ezt. És miért szépen. mondta, hogy a harmadik világháború kitört volna akkor, hogyha az amerikaiak segítenek az 56-os forradalmároknak? A kegyelmi botrány után több fideszes politikus is beszélt arról, hogy az ő politikai családjukban igenis van következménye a hibáknak. De arra sajnos nem jutott időnk, hogy megkérdezzük Orbán Balást, hogy az övének lesz-e. De nem adjuk föl, úgyhogy ha a további videóinkat is látni szeretnéd, akkor iratkozz fel a csatornánkra.